Nem szoktam nyalizni, de szerintem jó meló volt. Mondom, jó meló volt. Ferike is ott volt szépen, várt vele, onnan meglovagolta onnan. Hát ez a párit, ez nagyon meleg. Gyerünk, menj avval! Menj a nirvussal! Utána engedd a csődöt magad elé! Na nézd már oda, Ferikém, hogy a medve öleljen meg! Na ez egy jó csaj, látod? Ez megrázza! Hát így rossz, ha meg kell rázni, Sanci. Ez megy úgy is, hogy nem kell megrázni, tudod? Ezt nem kell, ez akkor is legyőzi. Majd 22-én csináljon valamit. Több lesz, hagyjam hát. Jó, most tedd le őt szépen. Menj mögébe. Gúcit engedtél? Na. Sétálunk rengeteget. Úgy szépen rájött. Csinálta tavaly is. Na jó volt a meló, mert nem is a nirvanától féltem, attól is egy picit, hanem hogy ugye a túr mindig egyedül dolgozott. Hogy most lóval mennyire fog... Jó, jó volt, na. Jó van. Jó van. Mint hogyha ezen kívül vagy 10 ló lett volna még a kezemben. Jó van. Na, nem volt vész. Nirvuska? El van? Jó. Szerintem állja a távot, azt majd meglátjuk. Gyere a nagyra, így van. Hagy gimnasztikázon, szépen kis, ha kettő kis gerincsigolyá így megroppan egy picikét, az már jó. Nem ismertem, ja. Almásodik, hallott. Kicikém, mehettek haza, de úgy haza, hogy a Tóbiáson még a gyöpön, tehát nem a homokon, belül hármat sétáltak és mehettek haza, láblemosás. Mehettek. Jó? Tehát ki a Tóbiásra, a gyöpre is három kör kényelmes séta gúrtni enged, láb, szűd, nyak, seg, lemosva. Ennyi. Gyerünk tovább.